Gauranga Guritama Gopyata Kopa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshikavaram Satatam Namam Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Dileka Kola Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridaya Dariya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamara Pranare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Ugram Viram Mahavishnum Jwalantam Sarvatomukam Nishinham Vishanam Bhadram Mityam Namamyaham Yadida Shase Me Kaman Vadam Stvam Vadadashaba Kamanam Hridya Samroham Bhavatastu Vinevaram Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhu Devacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So this is a little slideshow that we put together, mostly but not completely, based on our most recent magazine that we printed, Krishna Katamrita Bindu. Ez egy diavetítés, egy kicsit, amit főként, de nem teljesen, a legutóbbi Sri Krishna Katamrita Bindu magazin alapján állítottunk össze. So we'd like to explore something about Lord Nrsimhadev and his connection with Jagannath Puri and Odisha. Kicsit az Úr Nrsimhadeváról szeretnénk beszélni, és a kapcsolatáról Jagannath Purival és Odisszáról. Krishna. So this is something we did in connection with Gora and Gopalji Publications. Górával és a Gopalji Publications-nel kapcsolatban. Gora is our research institute, Gaudiya Odia Research Association in Jagannath Puri. A Gora, Gaudiya Odia Kutatóintézet Jagannath Puriban, a kutatóintézet, amit Yeah, we wanted to dedicate this to Srila Prabhupada. In the Chaitanya Charitamrita, in Anchilila chapter 2, there's a story about Pradyumna Das Brahmachari. A Chaitanya Charitamritában az Antralila második fejezetében le van írva a Pradyumna Brahmachari története. And he was a great devotee of Lord Nrsimhadev and also a devotee of Lord Jagannath and Chaitanya Mahaprabhu. Ő az Úr Nrsimhadevnek és Jagannathnak és Chaitanya Mahaprabhunak nagy baktája volt. He was also a really good cook, and if he was present today, he'd probably be cooking here in Govinda's in Debrecen. És emellett nagyon jó szakács, ha itt lenne ma, akkor biztos, hogy itt főzne a debreceni Govindában. And on one occasion, he cooked for the Lord. Egyszer főzött az Úrnak. And he made 3 different plates. És 3 különböző
one for Lord Jagannath, one for Lord Nrsimhadev, his deity, and one for Chaitanya Mahaprabhu. Tányért állított össze, egyet az Úr Jagannathnak, Chaitanya Mahaprabhunak és az Úr Nrsimhadevának. When he sat down to offer these, amikor leült, hogy ezeket felajánlja, he had a vision in his meditation, akkor a meditációjában volt egy látomása. and he saw that Chaitanya Mahaprabhu was eating everything. Minden Chaitanya Mahaprabhu evett meg, ezt látta. And then Pradyumnadas Brahmachari, he protested to the Lord, És Pradyumnadas Brahmachari tiltakozott, and he told him, és mondta neki, Jagannate tomayaikya kahotanra boga nishinghara boga kini kora upayoga. He said, Jagannate tomai aikya, that you're one with Lord Jagannath. te egy vagy az Úr Jagannathával, Kahotanra bog, so I have no problem if you eat his offering. szóval nincs gondom azzal, hogyha megeszed az ő felajánlását He is. said, but nishinghara boga kini kora upayoga, but why are you eating the plate that I made for Lord Nrsimhadev? De azt a tányért, amit az Úr Nrsimhadevának készítettem, az azon levő dolgokat miért tetted meg? So in this we see that Pradyumnadas Brahmachari is teaching us that there's no difference between Chaitanya Mahaprabhu and Jagannath and Lord Nrsimhadev. Látjuk, hogy Pradyumnadas Brahmachari megtanít minket arra, hogy nincs különbség az Úr Chaitanya, az Úr Jagannath és az Úr Nrsimhadev között. But at the same time he's making some distinction between. Ugyanakkor ő is megkülönböztetést tesz. Sometimes Chaitanya Mahaprabhu is in the mood of Lord Nrsimhadev. Néha Chaitanya Mahaprabhu az Úr Nrsimhadev hangulatában But van, generally he's a lot more merciful than Lord Nrsimhadev. de általában sokkal kegyesebb. So we also see some difference between them. Mi is látunk egy kis különbséget. So in Orissa, there's some scholars have described, what is it named? There's Rashmi Sudendra. There's one Orissan scholar. She's written. Orisszában például ez a Rashmi Surendra nevű tudós leírja, That there's 105 major temples of Lord Nrsimhadev in Orissa, hogy 105 fő templom, fő Nrsimhadev templom van Orisszában. in Puri she wrote there's 21 temples of Lord Nrsimhadev. Azt írja, hogy Puriban az Úr Nrsimhadevának No, actually, in the Jagannath Mandir alone, there's over 80 different forms of Lord Nrsimhadev they worship just inside the Jagannath Mandir. Emellett tudjuk, hogy csak a Jagannath Mandir templom komplexum területén több mint 80 including wall reliefs of Jagannath. Okay. Különböző formákban, nem mint murti, van amelyik ilyen, tudod, a falon ilyen dombormű. So she gives a list of how many major, these are old Nrsimha temples in different parts of Orissa. De ez a 21 egy ilyen régi Nrsimhadev templom Puri körülmező területeiben. And this picture, this is Ugra Nrsimha in Kuntilo. Ez a kép, ez Ugra Nrsimhadeváról van, Kuntilából. Kuntilo is a place kind of in central, little bit western Orissa. Kuntila közép-nyugat Orisszában van. And it's where they say that Lord Nrsimhadev, the original form of Jagannath, originally came from. És azt mondják, hogy onnan származik az Úr Nrsimhadev, Jagannathnak az eredeti formája. And there's a very ancient temple there of Nrsimhadev, and some of the Parshva devatas, including this one of Lord Nrsimhadev, are also there. És azt mondják, hogy Nrsimhadev onnan származik, és akkor van ott egy nagyon régi, ősrégi templom a Nrsimhadevának, és a templomon vannak ezek a Parsva dévaták, ezek a félistenek így három oldalán a templomnak, akik szoktak lenni, és ő az Úr Nrsimhadev, ő is ott van. In Orissa, traditionally, basically every temple has a deity of Lord Nrsimhadev. Orisszában gyakorlatilag az Úr Nrsimhadevának minden egyes They call them, templomon ott van a formája. they're called Parshva devatas, or deities that come along with the main deity. Parsva dévatának nevezik őt és őket, olyan murtiknak, olyan formájának az Úrnak, akik a fő murtival együtt mindig megjelennek. And if you go to any old temples, for example, Alarnath and Brahmagiri,
Hogyha bármelyik régi templomba elmész, például Aladnádba, Brahmagiriben, if you walk around the temple, amikor körbejárod a templomot, you'll find built into the temple wall there's 3 little shrines. akkor azt találod, hogy a templom falába 3 különböző kis szentélybe van építve. Of deities of Lord Varaha, Nrsimhadev, and Vamanadev. Az Úr Varahadev, Nrsimhadev és Vamanadev Parsvadevatájával. Actually, those Parsvadevatas and Amarnath, of those 3 deities, were established by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. Valójában Alanát esetében például ezt a 3 Parsvadevatát Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur állította be. So, this is Maharaj Indradyumna. Can we move it a little over? Ez Indradyumna Maharaj. It's an old painting. It's not. This painting wasn't made at the time of Indradyumna Maharaj. She's from Satya Yuga. Ezt a képet nem Indradyumna Maharaj idejében készítették, mert ő Satya Jugában volt. And this is Indradyumna Sarovar in Jagannath Puri. Ez pedig Jagannath Puriban Indradyumna Sarovara. The Vaishnav Kanda of the Skanda Purana has a section called the Jagannath Chaitra Mahatmya. A Vaishnav Kanda a Jagannath Chaitra Mahatmyát is tartalmazza. Skanda Purana. A Skanda Puránából. And it describes there that even before Lord Jagannath was worshipped in Puri, Lord Nrsimhadev was worshipped. És ez a része a Skanda Puránának leírja, hogy az Úr Nrsimhadevet már akkor imádták Puriban, mielőtt még megjelent volna az Úr Jagannath. Many Hindus, before they do some puja, they worship Ganesh. Sok hindu a fő pujájuk előtt imádja az Úr Ganest. But Vaishnavas, generally, they worship Lord Nrsimhadev before to evoke some auspiciousness. De a Vaishnavák általában az Úr Nrsimhadevet imádják, hogy kedvezőséget, áldást hívjanak meg. And so when Indradyumna Maharaj wanted to have darshan of Lord Nrsimhadev, Amikor Indradyumna Maharaj szeretett volna az Úr Nrsimhadevától darsat venni, the Lord already disappeared. az Úr már eltűnt. So Narad Muni told him that you should worship Lord Nrsimhadev Narada Muni azt mondta neki, hogy imádja az Úr Nrsimhadevát, and you should perform an Ashwamedha Yajna és végezzen el egy Ashwamedha jagját, and pray for the appearance of Lord Nrsimhadev, és imádkozzon az Úr Nrsimhadev megjelenéséért, who eventually appeared as Lord Jagannath. aki később megjelent, mint Úr Jagannath. So Indradyumna Sarovar is the place where he performed that yajna, Az a hely, ahol elvégezte ezt a jagját, ez Indradyumna Sarovara. or actually they say this is the place where he was giving charity. Illetve azt mondják, hogy ez az a hely, ahol adományokat adott a jagja után. And according to the Skanda Purana, he gave so many cows in charity, their hooves dug out this big hole. A Skanda Purana azt mondja, hogy annyi tehenet adott adományba, hogy a teheneknek a patái kiásták ezt a tavat. And traditionally in Vedic culture, when you give charity, you pour some water, usually through a copper pot, under the hands of a Brahmin. You say, I'm giving this to you. Általában tradicionálisan Orisszában legalább az a szokás, hogy amikor adományt adsz, akkor jön a brámana, akinek adod az adományt, és akkor egy réz edényből vizet öntesz a tenyerébe, mielőtt adod az adományt, hogy akkor neked ajándékozom. He gave so much charity, he poured so much water that it created this whole lake. És annyit adományozott, és annyi vizet öntött így a tenyerébe a brámanáknak, hogy ez a tó keletkezett. And before he began the yajna, Narad Muni installed a deity of Lord Nrsimhadev. Mielőtt még elkezdte volna a jagját, Narada Muni beállította az Úr Nrsimhadev múrtiját. That deity is still there today. He's known as Yajna Nrsimha. Ez a múrti még ma is ott van, és Yajna Nrsimhának hívják. And his temple is right next to the temple of Gundicha. És ez a templom, ez közvetlenül a Gundicha templom mellett mögött van. This is the present day temple of Yajna Nrsimha. It's about a half an hour walk from our ashram. We sometimes go there in the morning. Ez a Yajna Nrsimhadev mai temploma, ez kb. fél órányira van az ashramánktól.
And the Pandits here are very friendly. Sometimes they let you, even on the altar, to have darshan of the deity. És a pandák itt elég barátságosak, még néha az oltára magára is felengednek, hogy darsant vehess a múltiktól. But actually there's two deities. There's Shanta Nrsimha and there's Ugra Nrsimha. Két Nrsimhadev múlti van ott. Ott van Shanta Nrsimha, és ott van Ugra Nrsimhadev. This is a beautiful deity of Shanta Nrsimha. Ez a Shanta Nrsimha gyönyörű múltja. And they say that even if the most angry person sees him, he'll come calm down. És azt mondják, hogy még hogyha a legdühösebb személy is darsant vesz tőle, ő is meg fog nyugodni. It's a little hard in the light with this dark Kicsit deity. nehéz nézni a fényel. This time of year, this is during Chandan Yatra, they put sandalwood paste all over him. Ebben az évnek ebben a szakaszában a Chandan Yatra alatt szantáfa pékszer van beterülve. Now, if you're very fortunate, they may let you on the altar. They brought me right onto the altar one time, just about literally this far away from the deity of Lord Nrsimhadev. Ha nagyon szerencsés vagy, akkor felvisznek az oltárra is. Engem egyszer felvittek úgy, hogy csak maguktól felvittek, és szó szerint ilyen közel vagy a múltihoz. And you may find then that behind the deity of Shanta Nrsimha, there's a smaller deity of Ugra Nrsimha, who's much older. És van a templom, és itt van Shanta Nrsimhadev, és mögötte van egy pici Ugra Nrsimhadev múlti. This is the deity when there's painted during Chandan Yatra also. Ez a múlti, akit Chandan Yatra alatt szépen kifestenek. And they say this Ugra Nrsimha was the original deity that was installed by Narad Muni. És azt mondják, hogy ez az Ugra Nrsimhadev múlti az, akit Narada Muni maga állított be. And there's a few different versions of the story, but some say that in the 1700s, this deity was broken by a Muslim general. His name was Kalapahad. Különböző variációi vannak ennek a történetnek, az ő történetének. Van, aki azt mondja, hogy az 1700-as években ez a muzulmán tábornok Kalapahad volt az, aki hát igazából eltörte ezt a múltit, tehát hogy megrepett a múltit. We were just telling the story of Kalapahad a couple days ago. Kalapahad történetéről, ugye? Tehát, hogy ugyanaz a személy. So then they established the newer deity, who's now only, a little over 300 years old. És akkor beállították azt az új Nrsimhadev múltit, aki 300 éves, kicsivel több. Of Shanta Nrsimhadev. Aki Shanta Nrsimhadev. They say that when Maharaj Nrsimhadev established this deity, azt mondják, hogy amikor Nrsimhadev Maharaj beállította ezt a múltit, that Lord Brahma gave initiation to Nrsimhadev Maharaj. Akkor az Úr Brahma adott avatást Nrsimhadev Maharajnak. Into a Nrsimha mantra, which is also called the Mantra Raj, or the king of all mantras. Beavatta őt egy Nrsimha mantrába, amelyet Mantra Rajnak, a mantrák királyának. Ugram Vidam Maha Vishnum Jalandam Sarvato Mukam Nrsimham Bhishanam Bradhyam Mityu Mityam Namamyaham. And that mantra is a mantra which they say they originally used to worship Lord Jagannath. És ez az a mantra, amiről azt mondják, hogy eredetileg ezt a mantrát használták az Úr Jagannathnak. And we've done research for hundreds of years, maybe even for thousands of years. They've worshipped Lord Jagannath with Krishna mantra. Mi végeztünk kutatómunkát ezzel kapcsolatban, és már több száz éve, lehet, hogy több ezer éve, az Úr Jagannathot most már Krishna mantrával imádják. For some of you who know mantras, it's a Gopi Jana Vallabhaya mantra that they worship Jagannath with. Aki ismeri, akkor ez a Gopi Jana Vallabhaya mantra, ezzel imádják. But Sudarshan, they worship with this Ugram Vidam Mahavishnu mantra. Sudarshanát viszont ezzel az Ugram Viram Mahavishnu mantrával imádják. So when they performed this yajna, Lord Jagannath appeared. Amikor elvégezték ezt a jagját, akkor megjelent az Úr Jagannath. But he first appeared in the form of Lord Nrsimhadev from the fire. De először a tűzből az Úr Nrsimhadev formájában jelent meg.
And it's partly for that reason that some people, they consider that Lord Jagannath is Lord Nrsimhadev. És ez részben az oka annak, hogy néhányan úgy tekintenek Jagannathra, mint az Úr Nrsimhadevára. As Gaudiya Vaishnavas, we don't exactly see that. Mint Gaudiya Vaishnavák, mi nem pontosan így látjuk. Both in Brihad Bhagavatamrita of Sanatana Goswami and in the Vaishnav Kanda of Skanda Purana. Mind Sanatana Goswami Brihad Bhagavatamritájában és a Skanda Purana Vaishnava Skandájában. It describes that Lord Jagannath is avatari, or the source of all different avatars. Úgy írják le Jagannathot, hogy ő avatári, vagyis az összes inkarnációnak a forrása. Sarva avatarai nidanas rupas touch charitrani tasantanoti tasmai chayocheta yad asha rupam bhaktaya tasmai kaludarshaya tat. And according to the mood of the devotee, the Lord manifests a corresponding form. És a bakta, tehát ő avatári, és a bakta hangulatától függően ennek megfelelő formát nyilvánít meg neki. And so we see Lord Jagannath, one of the unique features about him is he dresses up as all different avatars. Az egyik egyedülálló tulajdonsága az Úr Jagannathnak, hogy ő különböző inkarnációként öltözik fel. And according to the mood of the devotee, he manifests a form. És a bakta hangulatának megfelelően megnyilvánul egy When the formában. great devotee Tulsidas, who's a devotee of Lord Ramachandra, came before Lord Jagannath, Jagannath manifested the form of Lord Ram. Például az Úr Ramachandra nagy baktája Tulsidas, amikor eljött Odisszába, akkor Jagannath Ramachandraként nyilvánult meg neki. When the devotee from South India came to Puri, and he heard that Lord Jagannath is Param Brahma, the topmost feature of the absolute truth. Amikor volt egy dél-indiai bakta, aki eljött Jagannath darsanyára, és hallotta, hogy Jagannath Param Brahma, az abszolút igazság legmagasabb megnyilvánulása. He thought, if that's really true, then when I go to see Lord Jagannath, he'll manifest the form of my worshipable deity, Ganesh. Akkor ő azt gondolta, ez a dél-indiai brahmana, hogy ha ez valóban igaz, akkor az Uram meg fog nyilvánulni abban a formában, amiben én imádom őt, és az Ganesh formája. So he happened to arrive there on the day of Snan Purnima, when Jagannath's having his public bath. Éppen Snan Yatra napján érkezett meg, amikor Jagannath nyilvános fürdőt vesz. And Lord Jagannath manifested the form of Ganesh. És Jagannath valóban azon a napon megnyilvánul, mint Ganesh. And to this day, every year after Snan Purnima, they dressed Jagannath up like Ganesh. They call it Hativesh, or the elephant dress. És a mai napig is minden Snan Yatra után Jagannath úgy nyilvánul meg, mint Ganesh, és ezt Hativésnek hívják, ennek az elefántruhának. So as I mentioned, there's many deities. This is also Yagya Nrsimha. Ő is Nrsimhadev. There's many deities of Nrsimhadev inside the Jagannath Mandir. Sok murtia van Nrsimhadevnek a Jagannath templom komplexumon belül. I don't have pictures of them because they don't let me inside. De róluk nincsen képen, mert nem engednek be. And they don't allow anybody with cell phones or anything inside. És nem engednek be senkit telefonnal sem, úgyhogy. So there's another deity who's also called Adi Nrsimha. De van még egy fontos múlti, akit úgy hívnak, hogy Adi Nrsimha. Yagya Nrsimha, this deity here, is also called Adi Nrsimha. Yagya Nrsimhadevát, őt, akiről most beszéltünk eddig. Because he's the first Nrsimha deity. Őt is nevezik néha Adi Nrsimhadevnek, mert ő az első Nrsimhadev deity. But inside the Jagannath Mandir, there's another smaller deity, also called Adi Nrsimha. De a Jagannath templom komplexumon belül van egy másik Nrsimhadev múlti, egy kis múlti, akit szintén Adi Nrsimhadev. He has a big temple. His temple is 55 feet high. És pici a múlti, de nagy a temploma, 55 méter magas. But the deity of Adi Nrsimha is only about 1 foot high. De ő maga csak egy ilyen 30 centis múlti. And that deity is important because all the cooking, all the worship in the Jagannath Mandir, they first worship Adi Nrsimha. És ő azért fontos, mert az összes főzés például szolgálatok, ők rajta keresztül mennek, tehát neki
This picture here, you can see, it's a rare picture inside the Jagannath Mandir. You can see on the left is the kitchens of Jagannath. Tehát őt imádják először, mielőtt csinálják ezeket a szolgálatokat Jagannathnak. And just A konyha, ez egy ritka kép a konyhájáról Jagannathnak. Köszönöm, egy kicsit elmaradtam még előzőre. just near here, there's another temple of Nrsimhadev Ennek a közelében van egy másik templom a Nrsimhadevának. called Badi Nrsimha. Bari Nrsimhának And nevezve. this deity, we didn't put pictures in our magazine of him, Erről a múltiról nem tettünk képet a magazinunkba, but you can see him here. de meg lehet őt nézni itt. This is Badi Nrsimha. He's only about this big, maybe half a foot high. Ő egy olyan 15 centis múlti. And he comes outside of the temple every so often. És ő időnként kijön a templomból. They say that Badi Nrsimha was originally installed to cure people when there's a pandemic, when there's a disease going on. What did he do during the pandemic? I'm going to say. Azt mondják, hogy Bari Nrsimha az a formája a múltinak, aki ki szokott jönni a templomból, főleg járvány idején, hogy mindenkit meggyógyítson. So he's taken outside of the temple on Nrsimha Chaturdasi Kihozzák Nrsimha Chaturdasi alkalmából. and a couple of other days. And anyone visiting Puri can have his darshan, even they let you touch his feet, at least if you're from India anyway. Tehát Nrsimha Chaturdasi, és egy pár másnap ő kijön a templomból, és bárki megkaphatja a darsanját, és ha indiai vagy, akkor még a lótuszlábát is megérintheted. But aside from Nrsimha Chaturdasi, they don't bring the deity out of the temple. Aside from Nrsimha Chaturdasi, they don't bring the deity out of the temple. You just said that a couple of days in the Yeah, aside from Nrsimha Chaturdasi, Okay. A Nrsimha Chaturdasi kívül nem hozzák ki a múltit a templomból, and Pandu Purnima in the month of Margasirsha. meg Pandu Purnimán. Aside from those 2 days, they don't take him out of the temple. Ezen a 2 napon jön ki. But he came out of the temple in 1905 De például 1905-ben kijött a templomból, because there was a pandemic going on. mert akkor volt járvány. So they also brought him out a couple of years ago in the beginning of the COVID pandemic. És a Covid járvány elején is kihozták őt. Another important deity of Lord Nrsimhadev is in Chakratirtha area. It was about a 10-minute walk from our old ashram. Nrsimhadevnek egy másik fontos murtia Puriban, a Chakratirtha területén van, ami egy ilyen 10 percre volt az And előző ashramunktól. this is a temple of Chakra Nrsimha. It's southeast of the Jagannath Mandir. Ez Chakra Nrsimha formája, aki délkeletre van a Jagannath templomtól. And they don't allow photos. In fact, they don't allow Western devotees entrance. Ide nem engednek be nyugati baktákat, és nem engedik, hogy fényképezzenek. So part of my revenge is we're having his photograph published. Ezért a bosszumnak a része, hogy a fényképét azt kinyomhattuk. So there's 3 major deities of Lord Nrsimhadev there. This is the main one, Chakra Nrsimha. 3 fő Nrsimhadev murti van ott. There's also Abhaya Nrsimha, Ő a legfőbb, aki Chakra Nrsimha, és rajta kívül még van Abhaya Nrsimha, Abhaya Nrsimha is also known as Ananta Nrsimha. akit Ananta Nrsimhának is neveznek. And there's also Purushottam Nrsimha, who's also known as Lakshmi Nrsimha. És van még Purushottam Nrsimha, akit Lakshmi Nrsimhának is neveznek. And according to the tradition in Puri, Abhaya Nrsimha represents Lord Balaram, És a puri hagyomány szerint Abhaya Nrsimhadev Balarámot képviseli. Chakra Nrsimha represents Subhadra, Chakra Nrsimhadev Subhadrát, and Lakshmi Nrsimha represents Lord Jagannath. és Lakshmi Nrsimhadev az Úr Jagannathot. So it was near this place that the original daru, the original log, washed ashore that became Lord Jagannath. Emellett a hely mellett, ahol ez a 3 Nrsimhadev murti van,
ennek a közelében volt az, hogy az eredeti dárút, az eredeti fatönköt, amiből Jagannathot készítették, And this az óceán partra hozta. and this temple is also considered to be the temple of Lakshmi Devi's father, Varuna. És ez a templom, ahol Nrsimhadevák vannak, Lakshmi Devi édesapjának, Varunának a temploma is. And sometimes when there's some marriage quarrel between Jagannath and Lakshmi Devi, she goes to stay here, her father's house. És időnként, amikor Jagannath és Lakshmi Devi veszekszik, akkor Lakshmi Devi ide jön, és az apukájával lakik egy kicsit. This is one of my favorite deities in Puri, very ancient deity. His name is Pandu Nrsimha. Ez az egyik kedvenc múrtim Puriban, egy nagyon ősrégi múrti, akit Pandu Nrsimhának He's nevezik, also called Kandu Nrsimha. vagy Kandu Nrsimhának. Sometimes he's called Garuda Nrsimha. Néha pedig Garuda Nrsimhának. And this deity, they say, was worshipped in Dwapara Yuga. Ezt a múrtit a Dvapara jugában imádták. There was one rishi whose name was Kandu, Egy Kandu nevű. and he was doing his bhajan on the Gomati River in northern India. Imádta, aki a Gomati folyó partján végezte a bhajanját Indiában. And it made the demigods a little nervous that this rishi is going to become so powerful. Maybe we'll put him in charge. He'll become in charge of the Govinda's restaurant or something later on. A félistenek kicsit idegesek lettek, hogy ez a Kandu Rishi olyan sok vezetést végez, hogy lehet, hogy még azt is eléri, hogy a Govindának a vezetőjévé teszik. So they sent some apsara to disturb his bhajan. Küldtek egy apszarát, hogy megzavarják a bhajanját. And that apsara, whose name was Pralamba, Ez a Pralamba nevű apszara, she went to him and she said, I don't know, whatever young girls say to guys, hey hubba hubba, bubba, whatever. ez a Pralamba oda ment hozzá, és mondta neki azt, hogy fiatal lányok mondanak szenteknek, akiket meg akarnak zavarni. So they had some relationship. Volt kapcsolatuk, And Kandu Nrsimha became really depressed. és Kandu Nrsimha, Kandu Rishi nagyon, Thank you. nagyon szomorú volt, kibukott. Kandu Rishi. So he decided he was going to commit suicide. És úgy döntött, hogy öngyilkos lesz. But then he thought about it and he decided, no, better I go to Jagannath Puri Utána még kicsit tovább gondolkodott a dolgon, és gondolta, hogy jobb, hogyha elmegyek Jagannath Puriba, and I worship Lord Nrsimhadev. és ott imádom az Úr Nrsimhadevát. And so he came to Puri and he worshipped this deity El is jött Puriba, és ezt a múrtit imádta, who became known as Kandu Nrsimha. akit ettől kezdve Kandu Nrsimhának is Now neveztek. it's also described that the Pandavas, during their time of exile, when they were going to different places of pilgrimage, they came to Puri. Az is le van írva, hogy a pándavák a számüzetésük alatt, amikor különböző szent helyeket is meglátogattak, eljöttek Jagannath Puriba is. And they worshipped this deity who was also therefore known as Pandu Nrsimha. És ők is imádták ezt a múrtit, és emiatt ugyanezt a múrtit Pandu Nrsimhának is nevezik. And there's another story about this deity, Van még egy történet ugyanerről a múrtiról, an even older story. They say that this deity is from Treta Yuga. egy még régebbi történet, amiben az áll, hogy ez a múrti, ez a Tréta Yugából származik. They say that Kayadu, the wife of Hiranyakashipu, she came here. Azt mondja a történet, hogy Kajádu, Hiranyakasipu felesége eljött ide, And she prayed to Lord Nrsimhadev to give her liberation. és azért imádkozott, hogy felszabadulhasson az Úr Nrsimhadevához. And Lord Nrsimhadev was pleased with her and manifested this form. És az Úr Nrsimhadev elégedett volt Kajádúval, és megnyilvánult ebben a formában. They say this deity is self-manifested, Azt mondják, hogy ez a múrti, ez önmegnyilvánuló, and it's a little difficult to see here in the light, but this deity, he has 8 arms. és kicsit nehéz látni ezen a képen meg a fény miatt, de ennek a múrtinak 8 karja van. If you go to Puri, this will be the way you generally will see the deity. Ha elmentek Puriba, általában így láthatjátok a múrtit itt felöltözve. But a little secret, if you go to the temple there about 5 o'clock in the morning, De ha reggel 5-kor mentek, while they're bathing the deity, then you may see him like this. amikor küldetik a múrtit, akkor lehet, hogy így látjátok.
And he's a very unique deity for another few reasons, one of which is he's standing on the shoulders of Garuda. És egy nagyon különleges móti. Köszönöm. Látjátok, hogy hát ő Garuda vállán áll igazából. Tehát itt van Garuda, és így járhatta az Úr Nrsimhadev. He has Hiranyakashipu on his lap. Hiranyakashipu ott van az ölében. He's doing some intestinal surgery on Hiranyakashipu. A belein végez műtétet. Actually, one of Hiranyakashipu's intestines is draped over Lord Nrsimhadev as his Brahman thread. És Hiranyakashipu egyik hosszú bél darabja, az Úr Nrsimhadev Brahmin zsinórjaként funkcionál. It's a powerful Brahman thread. Komoly Brahmin zsinór. And another interesting fact is that Hiranyakashipu, he's resting, his body is also resting on the head of Garuda. A másik érdekes dolog az, hogy Hiranyakashipunak a teste Garuda fején nyugszik is. Because Hiranyakashipu, of course, in the spiritual world is Jai. He's an eternal associate of the Lord. Hiszen Hiranyakashipu a lelki világban végül is Jai, egy társa az Úrnak. So Garuda also supports him. Garuda is támogatja. And there's many different deities in the temple there. És sok múlti vannak a templomban láthatók. There's also Lakshmi Nrsimhadev and Lord Narayan, different devatas. Ott van Lakshmi Nrsimhadev és az Úr Narayan. And this temple is right next to the temple of Jambeshwar Mahadev, the temple of Lord Shiva, who is worshipped by Yamaraj. Ez a templom közvetlenül Jambeshwar Mahadev temploma mellett van. Jambeshwar Mahadev az az Úr Shivának az a temploma, amelyben Yamaraj imádja az Úr Shivát. And the temples may be 50 meters away from the temple of Tota Gopinath. És mind a két templom kb. 50 méterre van Tota Gopinath. So it's a small temple, but we'd like to take devotees there. Ez egy kicsi templom, de szeretünk oda vinni baktákat. This is the deity of Renda Nrsimha. Ez Renda Nrsimhadev múltja. If you go from Puri to Amarnath, Amarnath's about 30 kilometers away from Jagannath Puri. Ha elmentek Puriból Amarnathba, ami egy olyan 30 kilométer, about halfway there, if you're going from Puri to Amarnath, on the left side of the road is the temple of Renda Nrsimha. Körülbelül félúton, hogyha odafele mentek Amarnath felé, akkor a bal oldalon lesz Renda Nrsimhadevnek a temploma. And this deity was established before the time of Chaitanya Mahaprabhu. Ezt a múltit még Chaitanya Mahaprabhu ideje előtt beállították. By Maharaj Kapilendradev. Kapilendradev Maharaj. And you may have heard of his son. A fiáról lehet, hogy hallottatok. His son's name was Purushottam Dev. Aki Purushottam Dev. And he was also a famous king in Puri. Ő egy híres király Puriban. But if you haven't heard of Purushottam Dev, you most likely have heard of his son. De hogyha esetleg Purushottam Devből sem hallottatok, akkor minden bizonnyal hallottatok az ő fiáról. Who was Maharaj Prataparudra Aki Prataparudra Maharaj. at the time of Chaitanya Mahaprabhu. Aki Chaitanya Mahaprabhu idején élt. So this is a picture of Maharaj Kapilendradev. Ez Maharaj Kapilendradevnek a képe, illetve a képről, kép a multirációjáról. Around 1448, Maharaj Kapilendradev, he established the deity of Kapileshwar Mahadev in Bhubaneswar. 1448 körül volt az, hogy Kapilendradev Maharaj megalapította Kapileshwar Mahadev templomát Bhubaneswarában. And Kapilendradev, he also established the Singadwara, or the Lion Gate of the Jagannath Mandir. És ő volt az is, aki megalapozta a Singadwara, a Jagannath templomnak a főbejáratát, az oroszlános bejáratot. So this deity of Kapilendradev is in Bhubaneswar at the Kapileshwar Mahadev temple. Ez a múltja a Kapilendradevnek, a Bhubaneswari Kapileshwar Mahadev templománál. Not so far from there we find another ancient deity of Lord Nrsimhadev, Lakshmi Nrsimha. Ettől nem messze van egy másik ősrégi templom, amely Lakshmi Nrsimhadev temploma. In a place called Bhubanpur. Bhubanpurban. And here are the deities of Lakshmi Nrsimhadev. És itt van Lakshmi Nrsimhadev múltja.
They say these deities were originally worshipped in the 1100s. Azt mondják, hogy ezeket a múltikat az 1100-as évektől kezdve imádják. There's an old road from Bhubaneswar to Jagannath Puri that Mahaprabhu walked on to go to Puri. Van egy ilyen régi út, amely Bhubaneswarból Jagannath Puri felé vezet, és azt mondják, hogy ezen ment Chaitanya Mahaprabhu. Different from the highway they have today. Nem a strádán, ami ma ott van. And so they say, according to the local tradition, that about 1,000 years ago, there was a group of Brahmins who were going through the forest in Bhubaneswar. Azt mondják, hogy kb. 1000 éve volt egy csoport szent, akik a Bhubaneswar melletti erdőben voltak. And they found a cave with these deities of Lakshmi and Nrsimha in them. És ők találták egy ottani barlangban Nrsimhadevnek ezeket a múltjait. So they found them 1,000 years ago. Who knows when they were originally made? Ki tudja, hogy mikor készültek valójában ezek a múltik, de kb. 1000 évet találták. So they collected some donations and they built a temple, which is still there today. És akkor összegyűjtöttek egy kis adományt, építettek egy kis templomot nekik, és ma is ott vannak. There's a branch of the Bhargavi River there. A Bhargavi folyónak ott van az egyik ága. And it said that when Chaitanya Mahaprabhu was going to Puri, that he stopped and took bath there and he had darshan of Sri Sri Lakshmi Nrsimha. És amikor Chaitanya Mahaprabhu ott volt Odisában, akkor megfődött az Bhargavinak ebben az ágában, és utána darsant vett tőlük. So now we'd like to go to the Bargar district, which is extreme western part of Orissa. Most a Vardbár kerületébe megyünk Orisszának, amely Orissa nyugati részén van. And there's a very amazing deity there called Bidala Nrsimha. És egy nagyon csodálatos murti van ott, Bidala Nrsimha. Or Marjara Nrsimha. Vagy Marjara. Bidala or Marjara means a cat. Mind a két szó, Bidala és Marjara, macskát jelent. So this is the cat Nrsimha. Mm-hmm. Ez a macska Nrsimha. And this temple is about 300 kilometers away from Jagannath Puri. Ez a templom körülbelül 300 kilométerre van Jagannath Puritól. And the temple's on top of a famous hill called Gandamadana Hill, A nagyon híres Gandamadana hegyen van. which they say that when Hanuman was carrying the mountain to Lanka to make a bridge, and he heard that the bridge is already completed, he put that mountain down, and this is Gandamadana mountain. Giraj? Hanuman, The carrying Giraj? Or just a mountain? a mountain, Gandamadana. Amikor Hanumán, tudjátok, hogy egész hegyeket hozott, hogy a hidat segítsen építeni, amikor az egyik hegyet hozta, és akkor közben meghallotta, hogy készen van a híd, nem kell több hegy. És akkor letette, és ez lett a Gandamadana hegy. So it's a very ancient temple. This is some carvings around the base of it. This is Ganesh. Ez egy nagyon ősrégi templom, ez egy pár a fa, nem fa, hanem kőfaragások közül, amelyek ott vannak a legalján, az alapjánál. Ez Ganeshnak a múltja. This is a picture of the temple. Ez egy kép a templomban. This is another relief here they have of the Pandavas. Ez egy másik dombormű ott a templom alapjánál a Pandavákról. This is carved out of some rock nearby the temple. Ez bocsánat, nem a templom alapjában, hanem ez a templom közelében van egy sziklába vésve. And this is some deities of Brahma and Vishnu, which are also found near the temple. Ezek Brahma és Vishnu domborművei, amiket szintén a templom közelében találunk. There's a book called the Nrsimha Charit about this deity. Van egy könyv, a Nrsimha Charit, amely erről a múltról szól. And they say there that in Treta Yuga there was a rishi whose name was Udanga Rishi. És az van a könyvben, az áll a könyvben, hogy Udanga Rishi a Tréta Jugában élt. And he was doing austerities on the bank of the Godavari River.
És a Godávari folyó partján végzett vezetéseket. He had a very beautiful daughter whose name was Malati. Nagyon gyönyörű lánya volt, Malati. And one day Ravan happened to go past that place and he saw that beautiful girl. Egy napon Rávana erre járt és meglátta Malatit. Ravan's not a very nice person. Ezt a gyönyörű lányt, ő nem egy nagyon jó személy, Rávan. He raped that poor girl and he threw her in the Godavari River. Szegény lányt megerőszakolta és bedobta a Godávariba. And the Godavari River then took compassion on her and brought her to the shore. A Godávari folyó megkönyörült rajta és kihozta a partra. This poor girl, she was crying for her father. Ez a szegény kislány ott sírt az apja után. At that time, Indura came there. Indura is the mouse carrier of Ganesh. És akkor megjelent Indura, aki Ganesnek az egér hordozója. And this mouse, he came there and he saw, wow, she's a beautiful girl. Jött Indura, látta ő is, hogy milyen szép a lány. And he said, look, I'll bring you to your father if you agree to enjoy with me. És az volt az üzlet, hogy jó, elviszek az apukádhoz, hogyha élvezel velem. She was having a really bad day. Nagyon rossz napja volt. So they had some union. Egyesültek. And from the semen of Ravan and Indura, a demon was born from Malati. És Rávan és Indura magjának köszönhetően démon született Málatit. And Málatinak démon that demon's name was Mushika Daitya, which means literally the mouse demon. És őt hívják Musika Dajtyának, ami szó szerint egérdémont jelent. As soon as he was born, the first thing he did, he turned around and he ate his mother. Az első dolog, amit csinált, amikor megszületett, megfordult és megette az édesanyját. The poor girl had a really hard life. Szegény lánynak nagyon nehéz élete volt. And then this Mushika Asura started doing austerities to please Lord Shiva. És aztán ez a Musika Asura kezdett vezetéseket végezni, hogy elégedetté tegye az Úr Shivát. And Lord Shiva gave him a benediction that no one can kill you except for Lord Nrsimhadev, who is living in Satya Yuga, and this is Treta Yuga. És az Úr Brahma azt az áldást adta neki, hogy senki nem fog tudni téged megölni, csak az Úr Nrsimhadev. Az Nrsimhadev, ő ugye Satya Yugában él, és Musika démon pedig a Tréta Yugában született. The demigods became really disturbed by this. A félisteneket ez eléggé zavarta. And they prayed to Lord Ramachandra to help them. És imádkoztak az Úr Ramachandrához, hogy segítsen nekik. So Lord Ramachandra then, he manifested the form of Nrsimhadev. És akkor az Úr Ramachandra megnyilvánította Nrsimhadev formáját. And that Mushika Daitya became really frightened. Musika Daitya nagyon megijedt. And he started running from one place to another trying to hide. Egyik helyről a másikra szaladgált, hogy próbáljon elbújni. Till finally he came to Gandhamadana mountain. Míg végül eljutott a Gandhamadana hegyhez. And he entered into a crack in the mountain. És ott belépett egy repedésbe a hegyen belül. So when Lord Ramachandra and Nrsimhadev arrived there, Gandhamadana said, look, he's inside of me, please don't tear me to pieces and just leave him alone. Amikor az Úr Ramachandra Nrsimhadev formájában megérkezett a Gandhamadana hegyhez, akkor a hegy úgy azt mondta neki, hogy kérlek, ne törj darabokra, itt van bennem a hasamban az a démon. So then Lord Ramachandra, Lord Nrsimhadev took the form of a cat and was standing waiting for that Mushika Daitya, that mouse demon, to come out. És akkor ez az Úr Ramachandra, aki most Nrsimhadev formájában volt, felvette egy macska formáját, és úgy várta ott az egérdémon. This is one of the waterfalls around the mountain. Ez az egyik vízesés a hegy körül. It's a very beautiful place with many nice herbs and things. Nagyon gyönyörű hely, nagyon sok gyógynövény van ott. And thousands of people go there for darshan of Lord Nrsimhadev. És sok ezer ember megy oda az Úr Nrsimhadev darsanjára. And here's the temple. A templom. And here's the deity of Marjara Nrsimha. És itt van Marjara Nrsimha-nak a múrtja.
close-up deity. So they say that in Kali Yuga there was a tribal person named Harikund. És azt mondják, hogy a Kali Jugában volt egy benszülött Harikund. And he had a wife, his name was Jamuna. Jamunának hívták a feleségét. And they were living near Gandhamadana hill. Ők a Gandhamadana hegy közelében éltek. And they used to go out and they would dig up different herbal roots and things which they would sell. And that's how they maintained themselves. És azzal tartották fel magukat, hogy a különböző gyógynövényeket gyűjtötték a Gandhamadana hegyből, és azokat árulták. One day Jamuna, his wife, was digging in the ground and all of a sudden blood started coming out. Egy napon Jamuna, a feleség, kaparta a földet, hogy ilyen gyógynövényeket gyűjtsön, és elkezdett vérezni. So she ran to tell her husband, you got to come, some strange thing is here. Szaladt a férjéhez, hogy valami nagyon furcsa dolog történt. When they came back, they found that there was no blood coming, but it was milk coming out. És mire visszaértek, addigra már nem vér jött a hegyből, hanem tej. And there was an Akashvani, a voice from the sky. És jött az Akashvani, a hang az égből. It said, I'm pleased with you, I'm Lord Narayan. Én az Úr Náráján vagyok, és elégedett vagyok veletek. In my cat form. Az Úr Náráján vagyok, a macska formámban. And I'm waiting to kill the deity of Mushikasura. És itt várok, hogy megöljem a Musika démont. So you should take me out of the ground and build a temple for me. Vegyetek ki a földből, és építsetek nekem egy templomot. So they dug in the ground and they found this deity. Ezért ástak tovább a földben, és meg is találták ezt a múltit. And in the 1400s, this happened in the 1400s, they asked the local king, Ez a 1400-as években történt, és akkor megkérték az akkori király, his name was Baijaldev, Bajjadevet, and he built this temple in the 1400s. és akkor ő építette ezt az 1400-as években. And they say that the pujaris, they're the descendants of that Harikund and his wife. És azt mondják, hogy a templomban lévő pujarik, ők Harikundnak és Jamunának a leszármazottjai. So now we'd like to go back to Puri Most visszamegyünk Puriba. and speak a little about how Lord Jagannath has many connections with Lord Nrsimhadev. És arról fogunk beszélni, hogy az Úr Jagannathnak hogy van nagyon sokfajta kapcsolata az Úr Nrsimhadevával. About every 12 to 24 years, according to a certain astrological calculation, they have a ceremony called Nava Kalevram. Minden 12 és 24 év között valamikor különböző asztrológiai számításoktól függően van egy szertartás, amelyet Nava Kalevrának neveznek. And at that time they changed the body of Lord Jagannath. Ebben az időben kicserélik Jagannathnak a testét. We wrote some articles about it. It's a very complicated, long story. Erről írtunk cikkeket, nagyon hosszadalmas, bonyolult szertartás történet. They set out a group of Brahmins, a group of Pandits set out to find a particular tree which is going to become Lord Jagannath. Egy csoport panda elindul, hogy megtalálja azt a fát, amelyikből majd lesz az Úr Jagannath teste. First they go to an ancient deity of Lord Durga and they stay in her temple, they sleep there until she comes in a dream and tells them where to go look. Először elmennek Durga Dévinek az egyik templomába, egy bizonyos templomba, és mindenki ott alszik, az összes panda, ott az erdőben, és ott arra várnak, hogy egyik éjszaka majd egyik az álmában jöjjön Durga Dévi, és mondja meg, hogy merre menjenek. And after she tells them that, then they have to check in a special scripture in the Jagannath Mandir called the Madhula Panji. És miután Durga Dévi jött az álmukban, akkor ellenőrzik az írások egy különleges részében, amelyet Madhula Panjinak neveznek, ez a Jagannath templomban tartott, ott őrzik ezt az írást. According to the Pandits, the Madhula Panji gives a list of all the different places where the Dara is going to be found in the future.
A pandák szerint a Madala Panji az összes helyet leírja, amelyből majd az új Jagannathnak a teste fog készülni a következő Navakalevírás alkalmával. And then they go there, the tree has to be a neem tree. Oda mennek, megtalálják ezt a helyet, és ennek a fának mind fának kell lennie. The tree has to have 4 branches. Arra van szükség, hogy 4 fő ága legyen. If it has 2 or 3 or 6 or 8 or whatever, they won't accept it. It has to have 4. 2 vagy 8 vagy akármennyi van, azt nem fogadják el, csak hogyha 4 van. It has to have a crematorium nearby. Kell, hogy legyen egy krematórium a közelében. Has to have a Shiva temple nearby. Egy Shiva templom kell, hogy közelében. There has to be a lake nearby. Egy tó. There has to be a cobra living at the base of the tree. És egy kobrának is kell ott laknia az egyik a fához közel levő másik fában. The tree has to have naturally on the tree a Shankha Chakra Gada Padma, the 4 symbols of Lord Narayan. Természetes módon kell, hogy a Sakra, Chakra, Gada és Padma megnyilvánul, látszódjon a fán. There can't be any bird's nests or insect nests in the tree. Nem lehet semmilyen madárfészek vagy rovar nem lakhat a fában. All these qualifications have to be there, otherwise they won't accept it for the jar of the tree to become a new Jagannath. Az összes feltételnek kell teljesülnie ahhoz, hogy elfogadják őt, mint a Dávut a következő Jagannathhoz. So once they find the tree, there's 2 different aspects of worship that they do. Miután megtalálták a fát, az imádatnak 2 különböző aspektusa van, amit végre fognak hajtani. The first you see in the picture here is called the Vana Yagya, or the sacrifice in the forest. Az elsőt itt lehet látni, ez a Vána Yagya, az áldozat, amelyet az erdőben végeznek. And the second is the Pratishta, when they actually install the deity. A második pedig a Pratishta, amikor valójában beavatják a múltit. And the presiding deity of both of these ceremonies is Lord Nrsimhadev. És mind a 2 szertartás alkalmával a presiding deity, hát a fő múlti, aki figyeli a szertartást, az Úr Nrsimhadev, vagy aki a legfőbb személy a szertartásban. They have separate trees for Balaram and Subhadra and Jagannath, and all 3 are considered in worship as Lord Nrsimhadev. Van ugye fája Jagannathnak, de Balarámnak és Subhadrának is, és mind a 3-at úgy tekintik, hogy az Úr Nrsimhadev az valójában. And here, when they're cutting down the tree, first they take a gold axe and they touch it to the tree, then a silver axe. Így vágják ki a fát, először egy arany baltával kezdik, aztán egy ezüst baltával, és utána jön ez. And then some regular axes and they cut it down. No chainsaw. Nem láncfűrésszel, egy igazi baltával valaki keményen megdolgozik érte. And then they do some abhishek of the tree, you can see. Utána itt lehet látni, ahogy abhiséket, tehát megfürdetik a fát. After they cut the tree down, Miután kivágták. they cut off all the branches and things. Miután kivágták, minden ágát levágják. They perform Purusha Shukta Homa. Elvégzik a Purusha Shukta Homát. And they do another abhishek. Még egyszer megfürdetik. And they wrap the tree in this cloth. Aztán betekerik, betakarják ezzel a ruhával. And they take him on this special wooden cart to Jagannath Puri. Ezzel az anyaggal, és utána egy különleges szekréren viszik majd Jagannath Puriba. This is from 1996. Ez 1996-ból And you van. can see these 2 symbols on the tree. És látjátok ezt a 2 jelet a fán. On the left is the chakra, A bal oldalon a csakra, and on the right is a club. a jobb oldalon pedig a buzogány. So Lord Nrsimhadev has an important role in the Navakalevram ceremony also. Így az Úr Nrsimhadevnak a Navakalevram szertartásban is nagyon különleges szerepe van. Twice a year in the temple, they also worship Jagannath as Lord Nrsimhadev. A templomban évente 2-szer az Úr Jagannathot Nrsimhadevként imádják. On the 13th day of the month of Kartik, Kartik 13. napján, and on the day of Nrsimha Chaturdasi, és Nrsimha Chaturdasi they napján. dress Jagannath up as Lord Nrsimhadev. Ezen a 2 napon öltözhetik őt úgy, mint Nrsimhadev.
And here's a picture. This is from a temple in Koraput, Odisha. This is Jagannath dressed as Lord Nrsimhadev. Ez Koraput templomából van Odissában, ahol Jagannathot Nrsimhadevának értették itt. And they install a deity of Hiranyakashipu. És aznap beállítanak egy múltit Hiranyakashipu. He's a special guest of honor that day. Ő a különleges vendég aznap. Because this is the disappearance day of Hiranyakashipu. Mert ez Hiranyakashipu eltávozási napja. So we have to respect him. Kell tisztelni. And this is a deity in Parakala Mundi, also known as Parala. Ez Paralban a murti. And this particular deity of Jagannath, they make a paper mache mask of Nrsimhadev's face. Ezen a napon az úr Jagannath egy ilyen papír állatszót, papírmasé, ezt mondják magyarul is? Egy ilyen állatszót kap. And they make a deity of Hiranyakashipu. He's again the guest of honor. És ugye itt van megint Hiranyakashipu, a különleges vendég. And they make a deity of Prahlad, who gets to come and watch. És Prahládból is van egy murti aznap, aki eljöhet és megnézhet. So all over Orissa, on those two occasions, they dressed Lord Jagannath up as Nrsimhadev. Ezen a két napon egész Orissában Jagannath Nrsimhadev ruhát kap. When I first came to Bhubaneswar, the first service my Guru Maharaj gave me was to bathe and dress Lord Jagannath. Amikor én először eljöttem Bhubaneswarba, akkor az első szolgálat, amit a Gurudevám adott nekem, az az, hogy When Srila Prabhupada came to Bhubaneswar, he told our Guru Maharaj that you should make a temple. Amikor Srila Prabhupada eljött Orisszába, akkor azt mondta a Gurudevának, hogy építsen templomot. And you should establish deities of Gaurnitai, Krishna Balaram, and Jagannath. És állítson majd be Gaurnitai, Krishna Balaram és Jagannath. And he said that Gaurnitai and Krishna Balaram should be made Orissan style out of metal in Orissa. És Prabhupada azt mondta a Gurudevának, hogy Gaurnitai és Krishna Balaram őket orisszai stílusban fémből készítsék. And then Prabhupada told him, don't make deities of Lord Jagannath, do not. És aztán Prabhupada azt mondta a Gurudevának, hogy ne készítes murtit az úr Jagannathról. He'll come on his own. Ő majd jön magától. And so they made the temple. Megcsinálták a They had these deities made of Gaurnitai and Krishna Balaram. Elkészítették a Gaurnitai és Krishna Balaram murtikat. Time was coming to open the temple and establish the deities, but there's no deities of Jagannath. És közelgett az idő, amikor majd kinyitják a templomot, de nem volt még ott a Jagannath murti. They just had an empty altar. Ott volt az üres oltár. One day, one life member invited our Guru Maharaj to come to his home and give a lecture. Egy napon az egyik kongregációs tag, life member, meghívta a Gurudevánkat, hogy tartson az otthonában egy fogacsant. And so he gave a talk, and after the talk, the life member told him, I'd like you to come in the back room here, I want to show you something. Beszélt is a Gurudeván, és utána a gyülekezeti tag behívta a másik szobába, hogy gyere már be ide, szeretnék valamit mutatni. And he came there, some very big deities of Lord Nrsimhadev, of Lord Jagannath, maybe 5-6 feet high. Átmentek a másik szobába, és ott volt nagyon magas, Said, I want to. nagyon nagy Jagannath murtik ott voltak, egy ilyen 5-6 láb magas. Said, I want to donate these to the temple. Egy ilyen 180 centis. So Prabhupada's prediction came true. Őket szeretném adományozni a templomnak, és akkor így vált Prabhupada jóslattal valóra. So on Nrsimha Chaturdashi every year, the devotees in Bhubaneswar, they dress Lord Jagannath up in Nrsimha Vesh. Nrsimha Chaturdashi napján Bhubaneswarban a templomban az úr Nrsimhadevának öltöztetik Jagannathot. And they have a deity of Hiranyakashipu made, he's the guest of honor. És ott van ugye Hiranyakashipu, a különleges vendég aznap. And you can see Lord Nrsimhadev doing some intestinal surgery on him. És látjátok, ahogy az úr Nrsimhadev műtétet végez rajta. And they have a deity they make of Prahlad Maharaj also. És ott van Prahlad Maharaj murtija is. This is a close-up
of Lord Nrsimhadev, Jagannath. Ő közelről Jagannath Nrsimhadev. So another way that we find Lord Jagannath in Puri is on the carts of Lord Jagannath. Másik mód, ahogyan megtaláljuk az Úr Nrsimhadevát Puriban, az Jagannath szekerén. On each cart they have the Parshva because the cart is like a temple, so they have these other deities also on the cart. Mind a három szekéren megtalálhatjuk ezeket a Parshva dévatákat, mert a szekeret ugye templomként kezelik, tehát ez olyan, mint a templom, amikor Rathajátra megy majd Jagannath, és akkor mind a három szekéren be van állítva mind a három Parshva dévata. And this is the cart of Balaram, known as Taladwaj. Ez Balaram szekere, amelyet Taladvajnak neveznek. And there's a deity of Lord Nrsimhadev on that cart. És ott van az Úr Nrsimhadev múrtija ezen a szekéren. And there's also a deity of Lord Nrsimhadev on Nandi Ghosh, Lord Jagannath's cart. Itt van az Úr Nrsimhadev Parshva dévatája Nandi Ghoshon, amelyik Jagannathnak a szekere. This is the deity of Nrsimhadev on Jagannath's cart. Ő Nrsimhadev Jagannath szekerén. And he's known as Pandu Nrsimha. És őt Pandu Nrsimhának nevezik. This again is the deity of Nrsimhadev on Balaram's cart. Ez még egyszer Taladvágyon Balaram szekerén az Úr Nrsimhadev múrtija. And his name is Baisi Bhuj Nrsimha. Őt Baisi Bhuj Nrsimhának neveznek. Bhuj means arms, Bhuj az a kar, and Baisi means 22. He has 22 arms. Baisi pedig 22-t jelent, 22 karja van. So every year, Lord Nrsimhadev, he goes and he protects the chariot during the Rath Yatra. Minden évben az Úr Nrsimhadev megy és védelmezi a szekereket a Rathajátra alatt. Lord Nrsimhadev is just everywhere in Orissa. Orissában az Úr Nrsimhadev mindenhol ott van. There's a festival in Puri they call Sahi Jata. Van egy ünnep Puriban, amelyet Sahi Jatának neveznek. Sahi means a neighborhood. Sahi szomszédságot jelent. And the word Jata comes from the word yatra. Jata az a játra szóból származik. So it's like the neighborhood festival. Ez a helyi ünnep, a szomszédságbeli ünnep. And one of the times, they do this twice a year, one of the times is during, on Ram Navami. Kétszer csinálják egy évben, az egyik a Ram Navami a környékén. And the festival goes for 9 days. 9 napos. And they have a group of actors who dress up in different ways, and they roam around and they do kirtan, and it's a festival. Van egy csoport bakta, akik színészek, és akik beöltöznek, és mindenfélét csinálnak. Ünnep van. So I'd like to show you some of the costumes they use for the Sahi Jata festival. Szeretném megmutatni a jelmezeket, amelyeket a színészek használnak a Sahi Jata ünnep alatt. Would you like to see? Megnézitek? Again? Okay. They dress up like Lord Nrsimhadev. Nyilván az Úr Nrsimhadevának öltöznek. And you can see where here, you've got Ananta Sesh over his head. Még Ananta Sesh is ott van a fejük mögött, fölött. Here's a close-up shot of him. So many arms. Beautiful. Gyönyörű kosztüm, gyönyörű jelmezeik vannak, annyi karral. So I think in Debrecen you could also do like this. You dress up like this and go around. Especially if you do it late at night, the children will become very excited. They'll probably call the police. So that's the end of our talk. This is an old painting of Lord Nrsimhadev from Rajasthan. Ez egy régi rajasztáni Úr Nrsimhadev festmény. And we wanted to finish with some prayers to Lord Nrsimhadev. Nrsimhadevnek ajánlott imádal. This is some things we printed in our magazine. This is from a little known book called the Subhasita Ratna Bandhagara. Ez a Subhasita Ratna Bandhagara című könyvből van. And it's over 10,000 verses. Több mint 10,000 vers. And some of them are prayers to Lord Nrsimhadev. És ezek közül van, amelyik
ima az Úr Nrsimhadeven. Shatro prananilila pancha vayam dasa jayo takra itiko padivatmara pantuvo nirahinakaha. May the fingernails of Narahari, who are assuming a reddish color, and those fingernails are thinking, the enemy is only 5 life heirs, while we're 10 in number. And so how can the enemy win against us? May those fingernails of Lord Nrsimhadev protect you all. Bárcsak az Úr Narahari karmai megvédenének mindannyiótokat. Ezek a karmok vörös színűek lesznek, és azt gondolják, az ellenségnek csak 5 életlevegője van, mi pedig 10 vagyunk, úgyhogy hogyan nyerhetne ellenünk, bárcsak megvédenének benneteket. And another prayer. Chatach chatiti charmani chamiti chochalach chanite dagadag iti me dasis putaravostin istad iti punati bhavatoharer amaravari vakshistala kvanat karaja panjara kakachakasha janmalana. May the fire born out of the friction of the teeth of Lord Hari's saw against the chest of the demon purify you. On the demon's skin, this fire made the noise chatta chatta. His flowing blood created the noise chama chama. The fire burning his fat made a loud dugga dugga sound, while the fire burning his bones created a loud cracking sound, kada kada. Bárcsak a tűz, amely Hari fogainak Hari fűrészének, amelyek a fogai a súrlódásából keletkezett, a démon mellkasán megtisztítana benneteket. Bárcsak ez a tűz megtisztítana benneteket. A démon bőrén ez a tűz azt a hangot keltette, hogy csata csata, a csordogáló vér azt a hangot keltette, hogy csama csama, a tűz, amelyik égette a zsírját, mondta, hogy daga daga, és az a tűz, amelyik a csontjait égette el, pedig azt kada kada. pedig kada kadát mondott. Krishna. So Lord Nrsimhadev's arm is compared to a saw. Az Úr Nrsimhadev, his arm. A karját fűrészhez hasonlítják. And the fingernails attached to that arm, they're like compared to the teeth of the saw. És a karmait a karjai végén ezt hasonlítják a fűrészhez, tehát rosszul fordítottam. So if anyone's interested, you can subscribe to Bindu. You can also get a free copy. You can download a copy of most of these pictures and things. If you take a picture of this, that's the URL. You can get it. Hogyha ezt lefényképezitek, akkor lehet feliratkozni ott a Binduba, illetve meg lehet nézni az összes képet, vagyis a legtöbb képet ebből a kis diavetítésből ebben a magazinban. Shri Nrsimha Bhagavan ki, Shri Nrsimha Chaturasi Mahavrata ki, Gopremanandi. So, I don't know if anybody has any comments, anything. Nem tudom, valakinek van-e megjegyzése ehhez? Very full picture. So what you could do here at Govinda's to celebrate Nrsimha Chaturdasi, Hogy itt a Govindában úgy lehetne megünnepelni Nrsimha Chaturdasi. you could put some big pictures of Lord Nrsimhadev killing Hiranyakashipu Nagy képeket tud tenni az Úr Nrsimhadevből, with the blood and the intestines and things. A vérrel, meg a beleivel, ahogy jönnek. And you could have a special spaghetti day. És spagetti napot. Hare Krishna. Or do a Harinam with this kind of questions. Most is
Nagyon szépen köszönöm ezt a csodálatos, ismeretterjesztő információkat Nrsimháról. Thank you very much for this wonderful show about Lord Nrsimhadev full of new information. I heard that Lord Nrsimhadev has 64 forms. És hogy ugye most többek között jó párat láttam róluk, és vele talán a legérdekesebbek. And we saw a lot of them today, so they may be the most interesting ones. És nekik egy nagyon érdekes dolog történt ma reggel velem. Something very interesting happened to me this morning. A Japa meditáció iskolában, amikor online tagja voltam, akkor Vigyámagyasszony Maharaj azt tanácsolta nekünk, hogy Kartik idején egész hónapon minden nap Uram Maharaj mantrát japázzuk 108-szor, szóval egy kört. She was attending Japa meditation, School of Japa meditation with Bhakti Vigyan Maharaj, and Maharaj suggested that during Kartik every day they should chant the Ugram Viram Mahavishnu mantra, but the whole round of it. One round, 108 times. És én ugye, ha valakihez fordulok, akkor kell nekem egy kép, hogy valakihez, hogy kivel beszéljek, és so when I speak to someone, I need a picture to know who I'm speaking to. So a Facebookon felült nekem egy Ugra murti, ahol Nrsimhadev, a mostani Nrsimhadev Maharaj áll előtte, és ugye, de háttal áll hozzám, de nézi a Ugra murti. And some picture came up for me from the internet where Nrsimhadev Maharaj, with his back to us, is standing and praying to Ugra Nrsimhadev. És ugye én ahogy mantráztam, én mindig néztem Ugra murtira, de Nrsimhadev valami állandóan valami zavart nekem, hogy én mindig szerettem volna így, hogy én teljesben látjam, de ugye mindig úgy volt, hogy csak a Nrsimhadev Maharaj félig látom, és félig látom Ugra murti. And it's been disturbing me that I see Nrsimhadev Maharaj half, and I see the Murti half. Like I don't see, like somehow the picture was not. És minden reggel, amióta Gornitáj 3 éve már kegyesen hozzám jöttek. So Gornitáj arrived to me 3 years ago very mercifully. A Mangalaratét tartok, és ugye elmondom a Nrsimhadevnak a mantráját, és a végén 3-szor Uram Viram Mahavishnu mondom ezt a mantrát, és de mindig ott van előttem ez a kép. So mercifully Gornitáj is there with me for the last 3 years, and I hold Mangalarati to them every morning. And when I chant Nisinga prayers, afterwards I chant the Ugram Viram Mahavishnu mantra 3 times. But this picture was always in front of me. This picture here? No. Oh, this is Nrsimhadev Maharaj. És mi tudjuk, hogy a baknáknak Lakshmi Nrsimhahoz kell üveghalászkodni, mert ugye nekünk a Lakshmi Nrsimhahoz kell, hogy forduljunk inkább, hogy ő a kegyes And we heard that, or we know that devotees need to pray to Lakshmi Nrsimhadev. He's the more merciful form of Nrsimhadev. És ma reggel hallgattam egy leckét. And this morning I heard a class. Ahol egy Mataji Mayapurból, Mataji magyarázza, hogy Nrsimhadev Maharaj azt kérte a tanítványaitól. And one Mataji speaks during this class from Mayapur about how Nrsimhadev Maharaj requested all his disciples hogy mivel csak szanyászik tudnak oldani Ugra formának, that because it's only sannyasis who are turning to Ugra Nrsimha, és hogy mindenki adja neki, akinek van, adják neki ajándékba, és mindenki Lakshmi Narayán képet tennek a maguknak. Azt mondták. Mi az az ajándék? Mit mondtál? Még egyszer elmondod? Hogy mindenki adja neki ajándékba, akinek Ugra formában van
So he requested all the devotees to give him, in the Juna Maharaj, their Ugra Nrsimhadev and worship Lakshmi Nrsimhadev. És akkor itt megértett, mivel nekem az oltáromon szégyenemre, nagy szégyenemre nincsen képe Lakshmi Nrsimháról. Because to my great shame, I don't have a picture on my altar about Lakshmi Nrsimhadev. És ezért mindig én előttem ez az Ugra és Nrsimhadev kép volt az elmémben. So in my mind, always I was worshipping this Ugra Nrsimhadev within the Juna Maharaj. És olyan megértésem jött, hogy Indra Maharaj végül is valamilyen szinten védelmezett engem, mert ugye tudjuk, hogy Ugra nem ajánlatos, hogy az olyan formában ajánlatos, hanem csak hogy a Lakshmi ajánlatos, hogy nekünk legyen is, hogy én megértettem, hogy Indra Maharaj valamilyen szinten védett engem, hogy ne... So I understood that Indra Maharaj all along has been protecting me by standing there with Ugra Nrsimhadev, or between me and Ugra Nrsimhadev. És fogadalmat tettem magamnak, hogy minél hamarabb, és már megvan a kedves srácok, mindig hanyagom, hogy most már minél hamarabb beteszem. So I took a vrata to quickly get this Lakshmi Nrsimhadev picture, for which the frame I already have. Haven't gotten it together. Jai Ho. Jai Nrsimha Bhagavan ki, Go Premanandi Hari Hari Bol, Vancha Kalpatarubhishcha, Kripa Sindhubheva Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha. I think it's a good idea, spaghetti with tomato sauce for Nrsimha Chaturdasi. Szerintem jó ötlet, hogy spagetti legyen paradicsom szószal, és a csaturdasi. Maybe in the evening. Hey, Andi, look at this. Let's see. This is one of the costumes that they wear in Jagannath Puri, or Lord Nrsimhadev, for Sahijatra. And these are some of the deities on the cart of Lord Jagannath, Lord Nrsimhadev. Gauranga. Nrsimha University. This is kind of interesting regulation. But I didn't think that I was surprised that you chose it. I really wish. Such a finally It's hard for me to tell. It's going to be easy to translate. It's not. I'm just saying I figured because no, I'm just saying that we can have such a long process. Just work on this, like, just constantly, like, we just really work on it and figure out. That's my own
We could do like one slideshow and then 3 or 4 or 5 classes. Just one slideshow. Does that sound good to you? Yeah, I think that for